Mit jelent jogilag, ha valakit halottá nyilvánítanak, miközben él? Ez nem csupán egy hivatalos aktus, ez egy jogi törlés, egy végleges eltüntetés. Ha valakit halottnak nyilvánítanak, az illető jogilag megszűnik létezni. Ez nem túlzás, ez a valóság. Ez történt velem. A volt férjem, Kalmár László György, azaz Krokó tanár úr, 2000-ben halottá nyilvánítatott engem. Miközben pontosan tudta, hogy az Egyesült Államokba távoztam. Azóta Magyarországon nem örökölhetek, nem lehet bankszámlám, nincs hivatalos lakcímem, nem kaphatok levelet, értesítést, hivatalos dokumentumokat, nem vásárolhatok ingatlant, nem kaphatok nyugdíjat vagy állami ellátást, nem szerepelek az anyakönyvi nyilvántartásban élőként, nem intézhetek hivatalos ügyeket, nem perelhetek, nem védhetem meg magam jogilag, nem létezem a rendszer számára. Ez nem csak jogi abszurdum, ez az emberi méltóságom megsértése. A halottá nyilvánítás következményei olyanok, mintha kitörölnének a társadalomból. Nem csak a nevem tűnt el, a jogaim, a lehetőségeim, az emberi létezésem is. És közben ő, az egykori tanárom, későbbi férjem, azt terjeszti, hogy 30 éve bigámiában élek. Azt állítja, hogy még mindig a felesége vagyok. Rágalmaz, fenyeget, zaklat. A jelenlegi férjemet is, akivel 30 éve boldog házasságban élünk. Ez már nem csak rólam szól, ez arról szól, hogy ilyen ne történhessen meg másokkal. Ezért indítottunk egy videósorozatot, ahol részletesen bemutatjuk a történetünket, mert a csend nem védelem, a csend bőrészesség. És most felteszem a kérdést. Ha valaki tudja, hogy külföldön élsz, mégis halottá nyilvánítat, az vajon nem bűncselekmény? Köszönöm, ha meghallgatsz, köszönöm, ha megosztod, köszönöm, ha segítesz, hogy ez a történet nem maradjon elhallgatva.